Srácok, én Gaming Pro vagyok, és itt ül Muszkárfan. Sziasztok! És ebben a videóban ezt fogjuk megkóstolni, ezt a Toxic Vasten, igen. A világ legsavanyúbb cukorkája. Kezdjük is, várjál, kibontom. Fog meg a kamerát? Fog. Próbálj, ne rám. Nem, azt akarom, hogy a cukorka legyen itt. Ugye, így. Ó, ez most könnyen kibontódik. Hallom, félre nyújtam ember. Várjál, vedd ki! Fog vissza a kamerádat. Ezt no reaction-nel kell megenni, srácok. Nem no reaction, de lesz itt meg. Na. Aztán majd... Ez amúgy akkor lenne jó ezt megenni. Ha megjön az 1000 feliratkozó, de Ácsi, Muszkárfa, ne bonts ki. Srácok, ha meg lesz az 1000 feliratkozó és meg tudom mutatni az arcomat, akkor megígérjük, hogy egyből 1000 feliratkozónál megkóstoljuk, megesszük, csak gyűjjön össze.